Isten hozta Pócs megyere! Isten hozta! De 2013. június 9-én vasárnap. Itt fokozottan érvényes ez a köszöntés, hiszen szükség van a szorgos kezekre. Itt is zsákolnak. Itt is zsákolnak. Popelka egyetemet végzett szófűzéseivel. Kérjük a kommentárt. Kérjük a kommentárt, mondjad. Komolyan mondom én is, komolyan mondom. Erős ember ám a Popelka gyereke. Itt van ám erős csávó ő. Én is komolyan mondom, pajtás. Na kérem, és közben, miközben zsákolnak a emberek mögötte a tavon. Tavon. Már is Surányban vagyunk. Surány szemetes ládája. Méghozzá itt fent a gáton, ami elég magasan van. Ilyen mértékben van ellepve. Így állunk most ezen a részen. Gyermek, Winkler Attila vagyok, különben itt lakom Surányban 35 éve. Hát gyerekkoromban, amikor ilyen magasan állt a víz, akkor itt ültünk a gát szélén, és mindegyikünk horgászgatott, és bízisten nem voltunk megijedve. Hát nem látok sok változást tulajdonképpen. Ha hülyéskedni akarok, akkor a víz is ugyanolyan, meg az emberek is ugyanolyanok. Ugyanakkor ugyanúgy összefogtak mindenki, hozták le a kajákat, segítettek, aki tudott, mindenki segített. Csak akkor még több állat volt, és kevesebb lakos volt. Most több lakos van, és kevesebb állat. Nem voltak többen régebben? Nem. Most vannak többen, meg hát az eszközök is megváltoztak, a védekezési eszközök. Akkor is voltak homokzsákok, csak akkor zsákvászonból voltak. Most pedig nylonból vannak, de pánik akkor sem volt, és gondolom, hogy most sincs. Hogy látod, meddig tart még ez a víz? Hát azt én nem tudom. Hát úgy néz ki. Hát egy hét alatt lemegy szerintem. Csak ne ázzanak át a töltések itt, ahogy látható is a zsákok alatt szivárog a víz. De hát a szivárgott máskor. Itt is voltak házak, soha nem árasztotta el őket. Azt már a szüleim katasztrofális helyzet. Mikor volt? 56-ban. Hát akkor azt még a szüleim mesélték, mert azért akkor én kicsi fiú voltam. Úgyhogy pánikra, meg félelemre semmi jók, éljen Surány. Ja. Körülbelül tudod, hogy mennyi zsákot dobtál fel? Nagyságrendileg? Legalább egy 20 darabot, nem egy 20 zsákot biztos? 25? Jó satszolom? Jó satszolom, gyerekek? 20 biztosan többet. Tényleg? Mennyit kb? Nem tudom megmondani. Ezt a vízügyességet kérdezünk, mert ők nyilván tartják pontosan, hogy mikor mennyi zsákot hoztunk el. De ma már a 8000. zsákon túl vagyunk, szerintem, amit itt megtöltöttek. A nagy érdem azok, akik zsákolják, én csak vegykörődök vele kifele. Csak egy egyszerű hétköznapi alpolgármester vagy, mi? Nem, egyszerű hétköznapi pócsmegyeri. Pócsmegyeri, igen. Köszönjük szépen! Sok szeretettel köszöntök minden nézőt, Gombás Jenő vagyok, polgármestere, és jelen esetben, mint polgármester, helyettes, alpolgármester, és mint surányi lakos is szeretném mondani, hogy elsősorban különösen nagy köszönöm lakosoknak, a surányi eltűnt teljesen az elmúlt 4-5 napban ez a válaszvonal, ami reméljük, hogy egyre kevésbé lesz majd érezhető a település két oldala között, és egyöntetően mindenki jött és csinálta, és
a vízügyesektől kaptuk azt a visszajelzést, hogy ők nagyon sok árvízben részt vettek, nagyon sokszor dolgoztak önkéntesekkel, de ilyen odaadó, jól szervezett csapatot ritkán látnak, mint amilyen volt. Mosolyogtunk és vicceltünk rajta. Bocsánat, egy pillanat türelmet. Az jó volt, csak hátrafele azt a kart. Úgy. A súlya megy, de látom. Tehát jó volt látni. Ilyen ambivalens, amikor azt mondja az ember, hogy katasztrófa helyzetben jó látni azt, hogy az emberek mégis össze tudnak fogni, és el tudnak jönni a faluért dolgozni. Egyöntetűen itt voltak a faluból, itt voltak Surányból. Nem azt nézték, hogy most kinek a háza van veszélyben, hanem csinálni kellett, és keményen oda tették magukat. Tudjuk azt, hogy rövidesen ez a hátam mögött lévő kritikus gátszakasz rekonstrukcióra kerül, és onnantól kezdve azon mosolyogtunk, hogy na akkor majd meg kell találni ennek a gát emlék ünnepnek a lehetőségét, hogy akkor is össze tudjunk jönni, és ugyanígy jól tudjuk érezni magunkat, mint most itt a munka közben. Az én tudomásom szerint Nagymarosnál már egy lebegő szintezés, tehát elérte a maximumát az ár, de ez hol egy centivel följebb, hol egy centivel lejjebb van. Reméljük, hogy ez minket is ugyanígy érint, és azt mondják, hogy hajnalra már elkezd apadni a víz. Jó, rendben. Nem történt a jó. Tehát a kérdésre válaszolva, hogy hogy állunk jelen pillanatban az árvízzel, ha megfordulunk, látjuk a Duna sétánynak a gátját, a gát tartja magát, de sajnos elég átvonázva. A vízművesek, a lakosok mindent megtesznek, hogy megtámasszák a gátat, egyébként pedig mindenhol mindent megtettünk, ami elvárható volt. Most már csak reménykedünk, hogy a gátak bírják végig. Köszönöm én is. Sziasztok! Egész magasan feljött a víz erre a területre. Szokatlan módon látjuk ezt a partot. Rendkívül szomorúan. De közben vidáman jó hangulatban történnek a tevékenységek, hiszen itt boldogan dolgoznak az emberek. Déneske számára... Spontánt légy, hogy kedves! De. Számoltátok, hogy hány zsákot töltöttetek meg? Hát többet. Másik kezed egy tényleg? Komolyan? 300 ezer. Igen. Na ja. 300 ezer. Aha. Mennyi kell még, hogy látjátok? Még egyszer ennyi is. Tényleg? Nem hiszem. Na de várjál, Déneske, akkor az azt jelenti, hogy emelkedik a vízszint? Nem, szerintem nem. Nem? Aha. Támasztás kell? Ja, értem, akkor azért készülnek a zsákok, ugye, támasztásnak? Igen. Aha. És közben a grafikus az nem festépet ezzel a izgalmas... Majd elmúlik a vész. Igen? Aha. Hát akkor sok sikert kívánok nektek. Tudod, a munkásosztály kezébe a lapát is ecset lehet. Igen. Nem adhatunk mindenkinek hegedűt. Miskolcról, a rendészeti szakközépiskolából is töretlen lelkesedéssel mentik a Surányi gátat. Köszönjük Miskolc! Mi újság? Zsákolunk? Aha. Úgy, mint az NBA-ben. Ennyire, tehát... Népszerű vagy, várjál, most már én is beállom. Nagyon jó a hangulat, gyerekek. Abszolút.
nagyon, mert nagyon jó brigád van. Igen, igen? Igen. Na de akkor az azt jelenti, hogy akkor a hit cselekedetét cselekszitek, hiszen... Meg a vörös urány már elnél. Reménykedtek abban, hogy itt nem lesz árvíz, ugye? Nem. Nem lesz? Nem lesz. Határozott? Nem lesz. Na, ez benne, hogy ez a hit beszéde. A hit, igen. Köszönjük szépen. Elé fekszünk. Igen? Aha. Á, hány terre autó jött már gyerekek? Ide oldal, vagy sem. Vagy vissza. Igen, igen. Szóval hölgyek, most először azt hittem, hogy szépségverseny lesz, de látom, hogy azért van itt ilyen sok gyönyörű nő. Azt hittem, akkor ez nem a Miss Hungary? Zsákolás. Ez is egy ilyen intelligencia teszt, a zsákolás. Vidáman. Jó kedélyen. Hajrá. Igen. Na akkor mi lesz, akkor megalapul a Surányi Alszonkórus? Nem tudom. Ja. Igen. Óriási hangulat. Ez a vízállás, ez számomra teljesen megdöbbentő és ismeretlen, mert amióta 10 éve itt lakunk, még ilyen nem volt. Volt már árvíz, de ekkorát még sose láttunk, hogy a gát fölé emelkedik. Ott volt egy mókus, ő is kétségbe esve keresi az otthonát. Rengeteg állat veszett el. Megtalálja a mókus. Ott a mókus. Köszönjük szépen a munkájukat. Viszontlátásra. A víz mögött is óriási készültség van. Hogy ítéled meg? Mit szólsz? Nagyon nagy. Ilyet még nem láttam, mióta itt élsz. Hát mióta... Nem csak amióta itt élek, hanem amióta élek. Nem? Mióta tetszik itt élni? 10 éve. 10 éve? Surányba? Igen. Végül is itt még nincsen a... nincs itt többé. Nézd, ott vannak a kacsák. Nem komoly a víz. Sziasztok!
Mit szóltok a vízhez? Mit szóljunk hozzá? Komoly, mi? Most jöttünk be, értek a gátolát, 4-től 6-ig kim voltunk. Aha, aha. Hát akkor már nem emelkedett annyira, de most hallom, hogy már megint nincsen. Igen? Ajaj. Ajaj. Kivédik. Kicsit mozgott a izé, nem lehet? Hát reggel is folyt, már szivárgott rendesen. Aha. Már megy vissza, ugye? Hát megállt, hát délben megállt. Ja. Hiszen még nem tudok. Hát már lehet látni, hogy 6 centit. Na kitartás, győzelem! Vigyekszünk! Ciao, sziasztok! Győzelem! Hát ez a mi szupermarketünk. Tehát a szupermarket védve van, azt mondjátok, ugye gyerekek? Hangot nem vehet, azt tudja. Bizony. De meghallják, hogy mit mondják. Ki akarták, és összefogtak. A Napsugár térről érkezünk a Nyárfa utcába, a szokásos napi sétánál, lejövünk a partra, és megdöbbenve tapasztaljuk, hogy már itt van a Duna. Egy iciri-piciri talán átszivárgott ez a terület, de végül is megállt. Úgyhogy... Hát nem is tudom, de megkockáztatnám, hogy ilyen magas, itt még nem volt a Duna. Azon a bizonyos kritikus 2002, mikor volt gyerekek? 2002-ben volt, ugye? 2006-ban. Nem volt ilyen magas. 2006-ban nem volt ilyen magas a Duna. Ugye? Hogy látjátok? Ti mióta vagytok itt? Mióta laktok itt? Mi újság Pocs Megyeren, gyerekek? Semmi, ne arra, hogy a vízügytől vagyunk. Vízügy? Aha. Lehetni hatkozni? A kamera az vicces. Tényleg ne. A szemben lévő gödön is soha nem látott szintre emelkedett a víz. Ez a mi szupermarketünk. Hát igazából annyi, hogy a talajvíz az, ami itt összefolyik, és azt kell visszaszivattyúzni a Dunába. Két szivattyúval nyomjuk vissza, egy nagyobb meg egy kisebb teljesítményvel felváltva. És hát egyőre úgy néz ki, hogy nem lesz semmi komolyabb probléma. Ez a
Pócs megyed az megúszta az árvizet, bízunk benne. Molostoron vannak gondok, ahogy jó hallottuk, ott helikopterre viszik a homokot, ilyen egy tonnás csomagokba. Úgyhogy nagyjából úgy ennyi az, amit így röviden el tudok mondani a dolgokról. Kiállunk, kitartunk, és bízunk konkrétan, hát szívesen. Köszönjük szépen! Nagyon szívesen! És így járőröznek, így körbe járják, hogy hol van szivárgás, vagy mi? Nem nézik a buszjárókat, esetleg aha, a szivárgás jobban. Aha. Hú, gyerekek! Itt erre fantasztikus ilyen állapotok vannak. Feledési háznál ilyen állapotok vannak. Kőkeményen működik a szivattyú. És ez a víz elmegy erre a területre. A német ittyú felvetette azt, hogy a Dunára vizet. Tragédia. Itt vagyunk a Borbála sétánynál, a lépcső előtt egy kiszivárgás, majd átnézünk a gáton. Olyan magas a vízszintje, hogy az a lépcsőfok, ami elég mély szokott lenni, az most épp hogy kilátszik. Két lépcsőfok abból a sorból. Elképesztő. Félelmetes ez a Duna. A református templomnál vagyunk, és ezen a területen is nagyon komoly zsákolás folyt. Buzgárok, szivárgások vannak végig az utakon is, és döbbenes közelségben van a víz. Döbbenetes közelségben. Milyen utca? Hunyadi. Mit szólnak az árvízhez? Meg? Azt mondja? Szépek a rózsái! Köszönöm! Szép az egész terasz is, vagy köszönöm! Van, aki helikopterről, van, aki a vízről tekinti át, és van, aki ejtőernyővel tekinti meg a vízállását, hogy egészen pontos, precíz képet kapjon a árvízi helyzetről.
Szembe Lányfalú. Gyerekek, úgy tűnik, ma nem megyünk a Gombába. Totál víz alatt. Mint az őrült ki letépte láncát, vágtatott a Duna. Nem a Rónán át. Ez Tisza? Nem, semmi esetre se megyünk a Gombába, hiszen teljesen elette a víz. Őrület. Egészen a 11-es útig. Hihetetlen. Változnak a területek, nem? Hogy Pesten már tetőzött, a Visegrádnál meg még most, akkor Pest még hogy tetőzött? Hát, akkor Visegrádnál hogy tetőzött? Hogy Igen. Vasárnap, június 9-e, 20 óra 37 perc. Ugye vasárnap van, ugye? Jól mondom? Javíts ki, ha tévedek! Segítenek nekem itt a barátaim. Tragikus állapotok vannak, de hál' Istennek Pócsmegyeren és Surányban töretlenül áll a gát. Szorgos emberek munkájának. Itt ékes bizonyítékát adta ez a kis lakótelepülés, hogy az összefogásnak milyen fantasztikus ereje van. Politikai hozzáállástól függetlenül és vallási felekezettől függetlenül egy emberként álltak össze az emberek, és ebben a tragikus gigászi munkában ezeket az elemeket megkötözték. Itt látható, hogy ezen a területen, tekintsük meg, ez az a terület, amikor kimegyünk a... Ilyen magaslatban, én 10 éve lakom itt, de még sohasem türemkedett fel a Duna. Tragikus látvány ez nekünk, akiknek van összehasonlítási alapjuk, hiszen nap mint nap itt megyünk át, Leányfalura, és ezt az állapotot torokszorító látványnak értékeljük. De bízunk az Úrban, és bízunk az emberekben. Bízunk Pócsmegyer Surány összetartó erejében. Győzelem!